Hányan? Te Pati! Ne bassz! Nem ismertem meg! Szevasz Patricia! Szevasz Patricia! Látod milyen mondtam, beszarok! Mondom, hol a Patricia? Itt vagyok! Csársanya! Nitró lesz? Van nitró? Legyen már! Kösz! 6 liter V8 Hermas anya! Shelly Corvette-jében a turbodízel Skoda ellen! Pati, már ilyen nagy vagy? Atya úristen! Egyértelműen Hermas anya volt a gyorsabb a Corvette-tel. Herman Sándor 1284, német Dicsi 16-1. Pati, hány éves vagy? 12 leszek a héten. Ne bassz!